A 327 kilométeres túra során Budapestről délre vesszük az irányt, ahol bejárjuk az Alföld legjellegzetesebb látnivalóit. A Rukkel-tó után kisebb-nagyobb horgásztavak között vezet az utunk Dabas felé, majd Tatár-Szentgyörgy következik, amelynek határa már jellegzetes alföldi pusztai táj. Örkény városán átmotorozva a Kiskunsági Nemzeti Parkba érünk, amely 1975-ben az ország második nemzeti parkjaként alakult a Duna-Tisza közén. 50.523 hektáros területe bemutat minden jellegzetes kiskunsági értéket. Innen kitérőt teszünk a Bugaci Karikás csárda és Méneshez, ahol ízelítőt kapunk az alföldi vendégszeretetből. Következő állomásunk Kecskemét, amelyet az egymáshoz közel álló templomai miatt gyakran emlegetnek a tornyok városaként. Egyik legjellegzetesebb épülete a cifrapalota, ami a pécsi zsolnai gyárban készült kerámia díszeiről kapta nevét, és 1983 óta múzeumként működik. Budapestre visszaindulva még elkanyarodunk Magyarország földrajzi középpontja felé, amely Pusztavacstól 1 kilométerre északkeletre található. Koordinátáinak megállapítására a 60-as években került sor. Az északi szélesség 47 fok 11 perc és a keleti hosszúság 19 fok 30 perc metszéspontjában épült fel a Kerényi József Péter építész tervezte 11 méter magas jeltorony, amelynek tetején egy aranyszínű félgömbből álló toronycsúcs jelöli a pontot.